Sziasztok, én Nimrod vagyok, és most megint egy Dragon City-s résszel jöttem. Ranking. Na miért nem kéne egy? Kéne még 2 ember. 135, azt mennyi kell hozzá? 200. Igen, van egy volt, az jégdragonom. Na menjünk kombat. Víz, ugye, akkor 2 vízen. Jaj, várjunk, mindjárt hozom. Na, az erősebbik. Itt már maxos a torony. Láthatjátok, hogy milyen szexi, ilyen nové az a torony. Nézni a legelsőket, amiket ajánlnak. Ezt most. Csak a karatét hozom már be. Na. Víz. Jaj. Ez se az meg. És nem sebezte le az egész eddig. Ez egy szardragon, de szó szerint szardragon, ami ellenem van. Tehát nézzétek meg! Esküszöm, hogy szardragon. Nem úgy szar, hogy rossz karakter, hanem de nézzétek meg, na. Vágjátok. Na, megint ugyanaz, tűz. Neki több a HP-ja, egy nagyon picit. Majdnem 1000-re több. Moszírok, meg kikapoltam. Nem akartam véres. Várjál, itt van a Butterfly Dragonom, akkor így lesz. Lehet, hogy ez ellen már mentem, de igen, ez ellen már mentem. Ez ellen kikaptam, mint a szar. Opa, tényleg, no effect. Elfelejtettem. Jó, eddig nyerésre állok. Eddig. Jaj, ez kikapok. Judo kick! Ja! Se faszaiul el van nevezve az sárkányon karate. Hát mert nem engedte a Hajimét. Valamit ki kellett találnom, értitek? Remélem a földképessége nincs meg neki. Akkor nincs szerintem, hogyha nem... Miért nem nyom rá vizet? Hát akkor no effect. De így is nyertem! A. Ezt.
Hát eddig egyszerű lesz. Hát nem egy ütés, mert 10-es. De már az összes tudja, hogy víz no effektes. Ennyi volt. Dick. Az azért kemény fight volt azért. Ezzel ellen is mentem már. Ettől is kikaptam úgy, mint a szar. De legalább akkor videóban is látjátok, hogy kapok ki. Nézzétek meg, Double Terror Dragon. Főleg, hogy 8-2. Szét fogom szarrá típni. Nézd még, hát ja, gyere, játsszuk le. Jaj, getterek. Hát szerintem vékelni fogok. Nem. De miért nyomsz rám földet? Anyádat. Sztár. Na, akkor jön a karatemesterünk. Ajja, double flame. Judorugás! Judorugás! Ez az! Judorugás a király, a király. Judorugás a király, a király. A király, a király, a király. Kaja, ez az. A kaja, tudjátok, mindig jól jön az aba. Ne kit fejleszünk? És ha vége lenne ennek a párzásnak, akkor Sasit, az Ivory Dragont fejleszteném. Nagyon nem tudok semmit se csinálni, addig ide bepakolom a dragonjaimat. Ja, mészta. Igen, még csak az első szinten járok. No, nem ki. Ó, bum, bum. Akartok azért kis fajtot látni, akkor azt nyújtatok át így a Richard Fabian ellen. Nem áll már két... Nem fogok kikapni. Máskor is legyőztem. Csak akkor nem ugyanezek a dragonokkal jött, hanem egy 3 dragon, és 3 dragont hozott, és másokat. Karate Muchang Jing. Jó. Karate rugással kiütöttem a fogait. Karate! Bum! Tudom, hogy judo, de mindegy. De ennek a dragonnak a neve, hogy karate, akkor karate! Na. Mi a rákon? Karate. Versenyre hiába írja, hogy nem lehet elfogadni, mert ez 4 körös volt, és én csak 3 kört. Na. De viszont már ennyi volna. Én Nimrod voltam.